autókról mindenkinek határozott véleménye szokott lenni, hallottam én már hideget, meleget, jót, rosszat minden márkáról, így a Volvo-ról is. De ha úgy tenném fel a kérdést, hogy szimpatikus autó-e a Volvo, akkor valószínűleg a döntő többség azt mondaná, hogy igen. Nos, a V60-ast, tesztautónkat annyiból egészíteném ki, hogy még jó is. Szimpátia, mondtam az imént, és ez a Volvo egyik igazi trükkje. Ügyesen jár az arany középúton, mindig megmaradva az erős márkaértékei mellett. Ilyenekre gondolok, hogy nem hivalkodó, biztonságban úttörő, dizájnjában letisztult, komfortos és kényeztető. Vagy csak egyszerűen skandináv. Csupa pozitív jellemző. De most komolyan, Ibrahimovicson kívül ismerünk még tahó svédet? Persze, hogy nem, és őt is a legnagyobbak között tartjuk számon. Na de vissza a tesztautóra. Nekem a Volvo kombi és turbomotoros. A V60-as egyszerre elégíti ki mindkét igényemet. Habár kombi, már elmúltak azok az idők, amikor a Volvo-nál a svéd hoki válogatott hátvédeire méretezték az autókat. Szerencsére a minőség és az anyaghasználat egyre jobb lett az idők múlásával, így mostanra az egyik leghangulatosabb beltérrel a Volvokban találkozhatunk. Odabent egyedi stílust és végtelen számú opciót találunk a testre szabhatóság témakörében. Még felsorolni is nehéz, annyi elektronikát szuszakoltak bele a drága Volvo mérnökök ebbe az autóba, de mindközül a legizgalmasabb rendszer talán a koccanásgátló, melyet annyian kérdeztek, hogy hogy működik, hogy be is fogjuk mutatni. A lényeg az, hogy az autó saját magától fog lefékezni az elbambult, átfagyott és egy picit elázott sofőr helyett. Ez leszek én. Imádok ezzel a rendszerrel játszani, de haladjunk tovább. Említettem már, hogy a Volvók nekem mindig turbomotorosak voltak. Nos, itt van a legnagyobb újdonság a márka házatáján. Előjáróban annyit, hogy a racionalizálás áldozatává válik minden motor, mely 4-nél több hengerrel született. De most vissza az élőképbe. Igen, köszönöm, itt még mindig szakad az eső, na de vissza az autóra. Új a motorkoncepció valóban, új a D4-es dízel is, 4 henger, 2 literes hengerűrtartalom, 181 lóerő, 400 Nm-es nyomaték, 7,6 másodperc alatt van meg a 0-100, a vége pedig 225 km/h, átlagfogyasztás nálunk mérve 6,8 liter. Nos, a Volvo új koncepciója alapján minden motor, legyen benzines vagy dízel, ugyanúgy 2 literes és 4 hengeres lesz. Sőt, a két motorcsalád blokkja is nagy mértékben azonos. A széles teljesítménypalettát 120 lóerőtől egészen 300 közeleig technológiai varázslatokkal fogják majd megvalósítani, mint például a sűrítési viszonyok és a feltöltők száma. Az egészen bizonyos, hogy a D4-es dízel remekül muzsikál, csendes, erős és keveset is fogyaszt. Szerencsére egy szintén vadonatúj dolog segíti a munkájában, ez pedig a 8 fokozatú automataváltó. Együtt remek párost alkotnak. A V60 nem olcsó autó, de pénzünkért most a legkorszerűbb technológiákat kapjuk meg mind biztonságtechnikailag, mind a motor-váltó kombinációban. Ehhez tartozik még a magas színvonalhoz illő futómű és kormányzás is, kiegészülve a derék északi interiőrrel. Szimpatikus, ahogy az elején is említettem. Nos, a V60 számtalan szolgáltatásából ma csak ennyit tudtunk bemutatni. Aki mindezek ellenére, vagy pont ezért rohanna, hogy rendeljen egyet tőlünk, az már havi 145 000 forint nettóért megteheti a szokásos feltételekkel.